És Olive Gamer vagyok, és eljöttünk ahhoz a videóhoz, hogy végre kinyitjuk azt a 100 boxot, amit gyűjtöttem, mert most arra jött össze, már nem tudom, egy-két hete már gyűjtöm, 3 vagy 4 hete, lehet. Úgyhogy, ja, 100 boxot nyitunk, mint látjátok, 100 kicsit, 6 Star Token-es, azt hiszem Big Box a neve, meg egy Megaboxot, amit gyűjtöttem a 4000 kupa miatt, mert már majdnem megvan 4500, 100 kupa kéne, és akkor 260 Scissor Divide is lenne, meg még egy Big Box is mellé. De nem baj, bőven elég ez a Megabox, meg ez a 100. Háromszor 118 box lenne, mivel hogyha a Big Boxokat, a Star Token-eseket átváltjuk 3-akra, mivel egy Star Token-es chest az 3 kicsit ér. Úgyhogy, ja, nem is szaporítanám tovább a szó. Első. Egyébként azt fogom csinálni, hogy itt spamelni fogom, és akkor egyre gyorsabban fog jönni. Hogyha pedig van bónusz, akkor megállok, mert nem tudom milyen bónuszok jöhetnek. Van bónusz, ó, milyen bónusz volt, nem figyeltem. Nem tudom. Szerintem ticket, azt hiszem. Lecigemet. 200 token nabőr. Király. Megint 200 token nabőr, nem hiszem el. Reménykedek benne, hogy ja, azt nem is mutattam meg. Lego drop rate-em 0,0384, szóval nincsen valami nagy esélyem Legendary-re, meg etiket. De szurkolok magamnak, hogy legyen a Legendary legalább. Szóval itt most elkezdem spammelni. Megint ticket. Ez bőven most ticketem, szóval ez most gem volt, hogyha jól hallottam. Aha, 30 gemem van. Megint gem. Ticket. Hallás alapján. Ticket. Na, tölt. Gem. Király. Most már egy csomó gem. 65 chestnél vagyunk már is. De Jézusom, ez nagyon-nagyon gyorsan vége lesz ennek a videónak. Léci legyen el Legendary. Nagyon-nagyon szurkolok, csak Spike-ot vagy Crow-t kérem, a két leggyengébbet. Mert szerintem nem gyenge, csak azt állítja mindenki, hogy azok a leggyengébbek. Ticket. Na, tölt. Még egy ticket. Már 50 chestet kinyitottunk 3 perc alatt, 2 perc alatt. Van egy olyan érzésem, hogy ebből nem lesz semmi. De Jézusom, már 10-et tudnánk fejleszteni, te Jézus. Megint gem, király. Mennyi gemem van már? 46, pedig 27-tel kezdtük. Még 2 ticket. Mennyi gem volt az? Jól láttam, hogy 7. Nem, 3. Na, legyen egy karakter. Karakter, létszik-e? 32 chest van hátra. Hát ebből szerintem nem lesz semmi, de szurkolok én. Lehet lesz. 3 ticket is. Ebből lesz ticketes videó. Ez mi volt, gem? Vagy ticket? 21 ticket. 2050 coin. 5 ticket. Vagy 5 gem. Hol a karakterem? 59 gem? Te jesszus. Ticket. De Jézusom, 8! 8-at nyitottam! Király! 8 gemet láttam én. Azt hiszem, vagy 6 volt. Ez hány gem volt? 3? Vagy 1? Nem tudom. De már van 70 gemem. De jesszus, atya. Ebből nem lesz.
karakter. Utolsót megbűvelöm. Jó, legyen benne karakter, legendary. Milyen trófétem? Na most félbeszakítottam. 0,0480. No, legyen legendary a karakter. Légy szíves, tap-tapot megvárjuk. Legyen benne karakter. Na nézzük azokat a startokeneseket. Ebből nem lesz semmennyi karakter. Hát ez szívás. Ebben reménykedek. 5 gem. Már tiketeket kapjak. Vagy tiket, gemeket. Na hát jön a tiket. Gemet kérnék szépen. Olyan sokat gyűjtöttem ezt a 100 chestet, és semmi nincs benne. Igaza volt apukámnak. Ne! Ebben a megaboxba bízom a legjobban. Mennyi a legadrop rate-em? Nem tiket. Viszont tudnék venni tiketet. Gemért. Vegyek, srácok. 0,0528. Nagyobb az esélyem. Nos. Hát elérkeztünk a megaboxhoz. Legyen benne 6 item. 6 item, légy szíves, legyen benne. 5, benne sem. Ne, akkor legalább legyen benne token double. 5 is jó. Nem már. Miért nincs egy karakter benne? Spamről rakom szerintem. Ne, olyan sokat harcoltam azért a 100 chestért, nem hiszem el. Egy deka karakter nem volt benne. Fejlesztem ezt. Bibit. Franket fejlesztettük. Bemet nagyon kell. De pörög le az a számláló. Hányas nekem a legnagyobb? 7-es. Kitéri meg fejleszteni Pipert, nem nagyon használom. Kart főleg nem. Bót szoktam. Kit használok még? Jessit. Az most sokba került. Figyelj, szerintem mindent tudnék egyébként fejleszteni. Na ezt már nem tudom, nem baj. Voltam úgysem használom annyira, nem baj. Nos, hát mennyi a drop rate-en, hogyha megabox is nyitottam. Megaboxot. Egyébként tudnék venni skint. Nem veszek, nem ér meg, egyik se tetszik annyira. Na nézzük azt a drop rate-et. 0,0528. Nem nyitottunk egyet se. Ez most fájt, hogy egyet sem nyitottam. Ez most nagyon fájt. Hoppá. Szóval, hát köszönöm szépen, hogyha megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, lájkoljátok, és iratkozzatok föl, ha még nem tettétek. Sziasztok!